Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Egy hétvégi jóslás. Péntek, szombat, vasárnap. Először megnézzük, mi történik a pénteki napon. Ezek a kártyák mutatják, hogy mi fog bekövetkezni. Itt ezen a képen van a 8-as szám. Az mindig húzavonát jelent, és azt is, hogy keresni kell egy kiútat. Mint ahogy ez a hölgy rohan egy irányba. De itt el vannak túlozva az események. Valaki követi őt. Nem túl kellemes. De megvan egy hely, ahol le tudtok pihenni. És itt vannak új kapcsolatok, vagy megtaláljátok a nyugalmatokat. Tehát az, aki most titeket így kerget, amint ezen a képen látható is, az lehet egy hölgy, lehet egy férfi is, itt ti megtaláljátok azt a helyet, ahol végre nyugalom van. És ha ez bekövetkezett, ez a nyugalom, akkor van itt egy kis szellő. Itt mind a két képnél a levegő eleme hat. Ez olyan viharos, és itt látható a könnyűség. Tehát akkor is, ha megpróbál valaki benneteket üldözni, vagy van itt egy stressz szituáción, itt kipihenitek magatokat, és jön ez a könnyűség. A szombati napot ezek a kártyák mutatják. Itt lesz egy találkozás, és ti nyitottak vagytok erre a találkozásra. A hármas szám arra utal, hogy van egy harmadik személy a háttérben, befolyásolja vagy figyeli az eseményeket. A nap és a kos jegye itt, mint szimból, azt jelzi, hogy ti álltok most a középpontban, a kos jegye mutatja lelkesedést, a szenvedélyeket is, vagy egy új irányt, egy új kezdetet. Ezen a képen látható itt a víz eleme, és a víz eleme szimbolizálja az érzéseket. Mi hölgyek majdnem, hogy megfulladunk az érzéseinkbe, ezek félelmekre utalnak, de szerencsére itt van ez a férfi, aki kiment bennünket ebből a mélyből, és adja az erőt számunkra. Van segítség, és ez ahhoz vezet, hogy érezzük a könnyűséget, és a nap azt jelzi, mi állunk a középpontban. És a vasárnapi nap itt látható. Ez a hölgy mutatja, hogy a félelmek, a nehézségek már nincsenek ott. Ő elbúcsúzott tőle, és pontosan így hat ránk. Van egy férfi, az lehet ugyanaz a férfi, mint ezen a képen, ő hord bennünket, és nyújtja ezt a segítséget. Minden könnyebben alakul, mert ő itt van. És nem csak, hogy segít, hanem itt lesz egy meglepetés, itt lesz egy ajándék, egy örömteli esemény. És ez volt a hétvégi jóslásom, ez, amit én most itt közöltem veletek, nem csak hétvégén hat, hanem jövő héten is. Köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra! És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!